Az ukrán-orosz háború frontvonalain egyaránt sikerekről számoltak be a szemben álló felek. Kijev szerint csapataik további területeket vettek ellenőrzésük alá az oroszországi Kurszk megyében. Ezt azonban az orosz védelmi minisztérium tagadja. Szerintük az ukrán betörés nem volt komoly hatással a harcokra. Sőt, Moszkva azt állítja, az orosz katonák egy újabb ukrán települést foglaltak el Donyeck megyében. Moszkva mindeközben diplomáciai üzenetet is küldött. Az orosz külügyminiszter azzal vádolta meg a nyugatot, hogy ha nem is de a háború eszkalációjára törekszik. Hatalmas lángok csapnak ki egy olajtárolóból az oroszországi Rosztov régióban, miután moszkvai jelentések szerint ukrán dróntámadás érte a létesítményt szerda hajnalban. Nem csak a határ közelében égnek a tartályok, a rosztovi terület déli részén 10 napja egy másik olajtárolót is találatért, a tüzet azóta sem sikerült eloltani. Új táblákat szerelnek fel az ukrán katonák az elfoglalt Kurszki településeken, miközben a régióban folytatták az előrenyomulást. A kijevi hadvezetés azt közölte, hogy a 3 hete tartó offenzíva során már 100 települést vettek be, és 600 orosz fegyverest ejtettek fogjul. Ráadásul arra kényszerítették a moszkvai döntéshozókat, hogy 30 ezer katonát átvezényeljenek az orosz területek védelmére. Az ukrán elnök szerint a Kurszki betöréssel elsősorban Harkiv megye megszállását sikerült leállítani. Volodymyr Zelenszkij szerint az oroszországi művelet összefügg a második békecsúccsal is, amelyet Moszkva képviselőinek részvételével szeretnének megtartani. Az ukrán államfő közölte azt is, hogy már kész a tervezet, amellyel győzelemmel zárhatja le a háborút, és ezt szeptemberben bemutatja Joe Biden amerikai elnöknek, valamint Kamala Harris és Donald Trump elnök jelölteknek. A terv már elkészült, és úgy gondolom, hogy az a tisztességes, ha először az amerikai elnöknek mutatom be. A terv sikere tőle függ, attól, hogy megadják-e nekünk, ami a végrehajtásához szükséges, vagy sem. Hogy szabadon felhasználhatjuk-e a tervben foglaltakat, vagy sem, nyilatkozta Volodymyr Zelenszkij. Közben zsarolásnak nevezte a moszkvai külügyminiszter Ukrajna azon követeléseit, hogy nagy hatótávolságú nyugati fegyverekkel mérhessen csapást Oroszország területére. Ezt ugyanis eddig Kijev támogatói nem engedélyezték. Szergej Lavrov szerint azonban a nyugati országok csak tettetik, hogy nem akarják elmélyíteni a konfliktust. Ez zsarolás, egy kísérlet arra, hogy a nyugat úgy tegyen, mintha el akarná kerülni az eszkalációt. Valójában azonban ez megtévesztés. A nyugat nem akarja elkerülni az eszkalációt, sőt, keresi a bajt. Szerintem ez már mindenki számára nyilvánvaló, fogalmazott az orosz külügyminiszter. A moszkvai védelmi tárca legfrissebb jelentése szerint újabb települést foglaltak el Donyeck megyében, míg az ukrán haderő a közlekedési csomópontnak számító Pokrovszknál számolt be heves összecsapásokról. A kijevi katonai vezetés szerint az előnyben lévő orosz csapatok a bányaváros elfoglalásával próbálják megszakítani Ukrajna utánpótlási vonalait a fronton.